Az Afganisztánban szolgáló tartományi újjáépítési csoport 11. váltását köszöntötték, és a ciprusi békemisszióba indulók 31. váltását búcsúztatták a március 20-ai visszafogadó kibocsátó ünnepségen. Az afganisztáni Baglan tartományban szeptember óta tevékenykedő váltás 240 katonájának a helyiekkel való civil katonai együttműködés kialakítása és a bizalom megteremtése volt a fő küldetése. A kontingens parancsnoka Rusin Romulus ezredes kérdésünkre elmondta, hogy milyen feladatköröket is kellett csoportjának ellátnia. Három fő irány köré lehet csoportosítani a fejlesztési tevékenységünket. Az egyik az a kormányzati erőknek a fejlesztése. Ez azt jelenti, hogy különböző infrastruktúrás építményeket építettünk nekik, illetve tanácsadással segítettük őket. A másik az természetesen a biztonság, amiben megpróbáltunk segítséget nyújtani, ez is főleg kiképzéssel és létesítmények építésével, valamint közös tevékenységgel valósult meg ez a tartományban. A harmadik, a főre kifejtésünk pedig a képzés, az oktatás fejlesztésében nyilvánult meg. Több iskolát kezdtünk el, és adtunk át, fejeztünk be iskolaprojektet, mert meggyőződésem, hogy az új generációnak a képzése az segít igazán a fejlődésben. Hende Csaba honvédelmi miniszter és a honvédség számos tábornoka missziós teljesítményüket elismerő kitüntetésekkel és a békefenntartásért szolgálati jellel jutalmazták a fél éves külföldi missziójukat befejező hazatérőket. Hazám a szolgálat! Hazám a szolgálat! Az elismerés mellett a honvédelmi miniszter külön megköszönte a katonáknak, hogy még a veszélyes körülmények ellenére is sérülés és veszteség nélkül teljesítették feladatukat. Honvédnek lenni azt jelenti, hogy magyar katonának lenni. Olyan profi katonának, aki minden körülmények között megteszi azt, amit kell, megtalálja a kérdésekre a válaszokat, a problémákra a megoldásokat, és tudja, hogyan nyerje meg a rábízott küzdelmeket. Ekként szolgálat teljesítés közben szinte észrevétlenül hőssé válik. A Kemp Pannoniában, a magyarok táborában együtt dolgoztatok, méghozzá kitűnően a horvát, a montenegrói és az albán bajtársaitokkal, annak a koordinációnak köszönhetően, amelyet már az előző váltás elkezdett, tehát elévülhetetlen érdemei vannak az előző parancsnoknak is. El kell mondani, hogy igen jelentősen javult a munkakapcsolat az összes szövetségesünkkel. Mindenkinek, akivel kapcsolatba kerültetek, megbízható partnerei lettetek. Olyan partnere, akit komolyan kell venni, aki mindenkinek megadja az őt megillető tiszteletet, akinek lehet adni a szavára, akiben meg lehet bízni, és akivel nem kell és nem is érdemes fegyveres konfliktusba kerülni. Honvédek, nagyon köszönöm, hogy elvégeztétek a feladatot. Azokban a feszült időkben, amelyeket Afganisztán most megél, bátran és igen nagy szakértelemmel tettétek a dolgotokat. Köszönöm nektek, hogy vigyáztatok egymásra. Köszönöm nektek, hogy mindenki hazatért közületek éppen és egészségesen. A biztonsági helyzet a Baglan tartományban érzékeny. Elfogadták az ISF felé, elfogadták a magyarok jelenlétét, de ahogy fogalmazni szoktam, a parázs mindig lappang sajnos a föld alatt. Tehát egy pici szikra, mint például volt a mi esetünkben a korán égetés, az képes lángokat gyújtani, és megjósolhatatlan következményekre is járhat. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy teljes a biztonság Baglan tartományban, Afganisztánban, bármikor történhet olyan dolog, amire reagálnunk kell, és ami akár veszteséggel is járhat. Az ISAF missziót megjárt katonák fogadását követően a ciprusra indulókat búcsúztatta a honvédelmi miniszter. Ti most nagyon nagy diplomáciai missziót is teljesítetek, megint csak Magyarország és a magyar nemzet érdekét képviselve. Hiszen a Cipruson élő görög és török közösség békéjén munkálkodtok, miközben mind Görögország, mind Törökország szövetségesünk a NATO-ban, és a ciprusi köztársaság, meg Görögország tagtársunk az Európai Unióban is. Rendkívül kényes, ugyanakkor rendkívül nagy sikerrel és hazánk szempontjából elismeréssel, nemzetközi presztízzel kecsegtető küldetés ez. Ennek megfelelően végezzétek hát a feladatot. Azt kérem tőletek, hogy emeljétek magasra a piros-fehér-zöld zászlót, jó munkátokkal és
tiszteletre méltó magaviseletetekkel szerezzetek barátokat, újabb barátokat a magyar nemzet számára.